Sziasztok! Üdvözöllek titeket a második videóban. Ebben a videóban elkezdem bemutatni a kezelőpanel használatát, és még egy-két érdekességet hozzá fűzök a témához. Legelőször is kezdjük azzal, hogy mint láthatjátok, fölül kijelzi a nyersanyagokat, plusz a beérkező nyersanyagoknál a farmolásból és piacolásból egyaránt érkezőt mutatja. Ezeket az értékeket itt ezen a részen tudjátok frissíteni. Ha ráviszitek az egeret, akkor fel fog villanni nektek egy kis címke, hogy melyik fül mire jó, ami most valami nem jelenik, megjelent. Nos, láthatjátok itt a felhasználót frissítitek, falvakat, termelést, akkor egységeket, fejlesztéseket, farmlistákat, érdemes ezeket lefrissíteni valamilyen jelentősebb beállítás előtt, hogy biztos a megfelelő adattal dolgozzon tovább a bot. Nos, miután ezzel végeztünk, először is nézzük a felhasználó beállításait, az itt felül a legfelső ikon. Itt ugye egyértelműen ki vannak írva a dolgok, ez a események száma maximumban. Ez azt jelenti, hogy percenként hány action hajtódik végre az oldalon maximum, így elkerülhető, hogy ez a piros betűs szöveg megjelenjen és a felhasználótok egy órára zárulásra kerüljön. A hős nyersanyag egyensúly az egy olyan funkció, ami azt csinálja, hogy a hős nyersanyag termelését mindig a legkevesebb nyersanyagra helyezi át, így az NPC elkerülhető mondjuk egy egyfalus felhasználó esetében. Automatikus kalandozás az ugye egyértelmű, hős automata státusz kiosztása. Nos, itt elmondanám, hogy ez nem azt jelenti, hogy most folyamatosan harci erőre fogja pakolni, hanem csak kettőt rak rá, szóval érdemes minél többet beállítani, hogy szeretnénk, hogy ahogy fejlődik a hős, kiosztja a pontokat, egyesével lehet szóval meghatározni őket. És ez a menüpont ennyi is lett volna, nézzük a következőt. Most a többi bottól eltérően ez a robot kezeli az aranyat is, azaz arannyal tud építkezni, illetve NPC kereskedelmekre is képes. Mint láthatjátok, nekem már van is beállítva egy NPC kereskedelem a főfaluba. Az arany építést ezt egyszerűen így be tudjátok kapcsolni. A bekapcsolás gombra kattintva, most én kikapcsolom, mert ebben a felhasználomban nincs arany. Az NPC kereskedés. Nos, megmutatom, hogy tudjátok beállítani. Először is fölülre beállítjátok azt a falut, hogy hol szeretnétek NPC-zni. Alulra, vagyis a középső sorból beírjátok, hogy mikor, ha mi történik, mondjuk a búza eléri a 80%-ot, és itt most én átteszem nagyobbra. A kisebb akkor jó, ha mondjuk valahol mínusz búzafogyasztás van, és nem szeretnétek, hogy éhen halljon a sereg, akkor beállítjátok, hogyha 5% alá csökken, akkor át-NPC-zi a többi nyersanyagot is búzára, stb. És itt a harmadik sorban megállapítotok egy NPC-zési arányt, aminél nagyon fontos, a kerek 100-nak kell lenni. Ha ti most nem kerek számot írtok be, ahogy most én is, rákattintás után ezt kiszámolja, hogy kerek legyen, mint kerek 100 legyen. Ha itt esetleg tizedes értékek jönnének ki, azokat át kell javítani, mert nem képes menteni. Szóval kerekítés után bevitel, le is mentődött a folyamatunk, amit én most visszatörlök. Hogyha végrehajtotta, akkor itt látható a történelmek fülön, hogy ezt is megcsinálta. Nos, a harmadik panel, a falvak beállítása. Itt, mint láthatjátok, a falvaknak a szkennelését, csapatmozgást és a kitéréseket tudjátok beállítani. Hát szerintem egyértelmű, a falu nézés az azt jelenti, hogy beszkenneli ugye a faluban található összes adatot, nyersanyagok, épületek, egységek, farmlisták, stb. Ennek a gyakoriságát állítjátok be. A csapatmozgás figyelés, az a beérkező csapatmozgásokat figyeli, ezt érdemes kulcsfontosságú falvakba alacsonyabb számra állítani, de viszont vigyázzatok, hogy felesleges ilyen 5-10 perc alá menni, ugye már csak terhelitek vele a rendszert, ami gondot okozhat a későbbiekben, szóval azért ésszel. A kitérésnél, mint láthatjátok, bekapcsolás után felugrik egy panel, ahol a koordinátát tudjátok meghatározni, például 0-0 ment, ez mentésre került, most ha elváltok és visszajövök, akkor ott láthatjátok is, törlés után ez eltűnik.
Még annyit elmondanék viszont a kitérésről, hogy itt mint fent is láthatjátok az infóra hívva az egeret, farmoló támadást indít a megadott koordinátára, szóval erre figyeljetek. Nos, még ebben a videóban bemutatnám a negyedik fület, a nyersanyag kereskedelmet. Ennek többféle, és több fajtája is van ugye. Először is tudtok úgy kereskedni itt a kereskedelmek fülön, hogy koordinátára küldtök nyersanyagot bizonyos időközönként vagy mennyiségig. Az akkor ajánlott, hogyha valami idegen faluhoz szeretnétek piacolást indítani. Beírjátok a koordinátát, beállítjátok a gyakoriságot, milyen gyakran küldje. Most a típusnál kétféle van, ugye ciklusos, dinamikus. Hoppá. A dinamikus küldés azt jelenti, hogy mondjuk beállítjátok, hogy maximum 5000 nyersanyag lehet a faluba, és a fölötte lévőt mind kiküldi. Míg a ciklusosnál bizonyos időközönként bizonyos mennyiségeket fixen megpróbál elküldeni, ha tudja, ha nem, akkor kevesebbet küld. A lényeg, hogy a faluban, amíg a raktárban nyersanyag van, ő azt küldeni fogja. Mennyiségnél ismét kétfélét tudtok választani, vagy egység vagy százalék, ugye egyértelmű, a százalék akkor 100-nál kisebb számot kell beírni. Nyersanyagokat így tudjátok kiválasztani, kattintásra érzékenyek, majd a mentés gombra kattintva alul megjelenik a kereskedelem, amit majd tudtok aktiválni és passziválni, de én ezt most nem teszem meg. A második lehetőség, amit inkább ajánlani tudnék, ez a saját falvak közti kereskedelem. Ez a Travian Managerhez hasonlóan, más néven TM-hez hasonlóan van megoldva. Csoportokat tudtok létrehozni, az előbbi panelhoz hasonló ez is. Beírtok mondjuk egy nevet, teszt, gyakoriság 15-31 óra, beállítok valamit. Módszer, itt szintén, vagyis az előzőtől eltérő módon itt kétféle módszer lesz, mivel itt dinamikusan küldi minden esetben. Lehet telítettséget és ürítettséget figyelni a falvakba. Ugye egyértelműen, hogyha az első opciót választjuk, akkor az azt jelenti, hogy a tömőfalvakból a tömött falvakba addig küldi a nyersanyagot, amíg a tömött falvak nyersanyagkészlete el nem éri az itt meghatározott mennyiséget. Az ellenkező esetben, ahol ürítettséget figyel, akkor a tömőfalvakból addig küldi a nyersanyagot a tömött falukba, amíg a tömőfalvakba el nem éri a raktár a kívánt ürítettséget. Szóval még mondjuk 5000 felett van a nyersi, addig tolja át a másik faluba. Itt kiválasztjuk a megfelelőt, beírjuk ismét a választott értéket, ami most mondjuk nekem egység, rákattintunk a mentre, akkor itt alul fel fog villanni egy ugyanilyen panel, teszt néven, vagy amit ti meghatároztok. Itt láthatjátok, lehet passziválni, aktiválni, vagy törölni is akár. Törlést most nem mutatnám meg. Egyéb beállítások még itt már nem tudjátok utólag rendezni, újat kell csinálni, hogyha módosítani akarjátok. Itt falvakat úgy tudtok hozzáadni, hogy egyszerűen kiválasztjátok a kívánt falut, és már hozzá is kerül a listához. Itt szintén ugyanúgy érdemes ugye azt itt több falura létrehozni, nem csak egyből egybe szállítani, mivel az arra van kitalálva, hogy szépen elossza a nyersanyagot a falvak közt. Az eladások panel még egyenlőre szünetel, de az is kész lesz nem sokára. Ebben a videóban ennyit szerettem volna bemutatni. Köszönöm a figyelmet, a későbbiekben folytatom.